Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő egyszülött fiától, a mi Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Isten tiszteletünk kezdetén énekeljük fennállva 42. Zsoltárunk első versét. Foglaljuk el a helyünket, és énekeljük tovább ezt a szép Zsoltárt. Énekeljük el 42. Zsoltárunk második és harmadik versét. Ez énekversek éneklése alá bocsátjuk el a gyermekeket gyermekisten tiszteletre. A mi segítségünk vasárnapi Isten tiszteletünknek és gyermek Isten tiszteletünknek megáldása, megszentelése jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök és igaz Isten. Amen. Hallgassátok meg, kedves testvéreim, Istennek hozzánk szóló igéit, amelyet olvasok ma nektek Lukács evangéliumából. Lukács evangéliuma 19. részének az első 10 verséből. Amíg ezt az ige szakaszt felolvasom, a gyülekezet foglaljon helyet.
Eképpen szólít meg bennünket Isten ígéje Lukács evangéliuma 19. részének az első 10 verséből. Ezután Jézus Jerikóba ért, és áthaladt rajta. Élt ott egy Zákeus nevű gazdag ember, aki fővámszedő volt. Szerette volna látni Jézust, de kis termetű lévén nem láthatta a sokaságtól. Ezért előre futott, és felmászott egy vadfügefára, hogy lássa őt, mert arra kellett elmennie. Amikor Jézus odaért, felnézett, és így szólt hozzá: Zákeus, jöjj le hamar, mert a te házadba kell megszállnom. Ekkor sietve lejött, és örömmel befogadta. Akik ezt láttak, mindannyian zúgolódtak, és így szóltak: bűnös embernél szállt meg. Zákeus pedig odaállt az Úr elé, és ezt mondta: Uram, íme vagyonom felét a szegényeknek adom, és ha valakitől valamit törvénytelenül vettem el, a négyszeresét adom neki vissza. Jézus így felelt neki: ma lett üdvössége ennek a háznak, mivel hogy ő is Ábrahám fia. Mert az emberfia azért jött, hogy megkeresse és megtartsa az elveszettet. Amen. Az Úr áldja meg, kedves testvérei, az ő igéjének az olvasását, megtartását, a szívünk befogadását. Istennek a lelke cselekedje meg, hogy az ő igéje bennünk gyümölcsöt teremjen. 30, 60 vagy akár 100 annyit. Gyertek, hajtsuk meg együtt a fejünket, és imádkozzunk. Áldunk és magasztalunk téged, mindenható, szerető Istenünk, hogy segítségünk, támaszunk, megtartó Urunk voltál az elmúlt hetünkbe is. Hadd adjuk neked hálát az elmúlt hét minden áldásáért. Köszönjük, Urunk, hogy minden reggelre felébresztettél bennünket. Köszönjük a veled töltött időt, az imádságos alkalmakat, az ige olvasásokat. Hadd köszönjük meg a Biblia órának áldását, és köszönjük neked, hogy volt erőnk, testi és lelki erőnk munkáink elvégzéséhez. És köszönjük neked, hogy ebben az áldott bőti időben veled lehetünk. Köszönjük, hogy szólsz hozzánk, hogy tisztítod a mi lelkünket, szívünket, hogy oda vihetjük eléd életünknek minden bűnét, minden gondját, baját, nyomorúságát, és kérhetjük: Urunk, bocsáss meg nekünk, kérünk, tisztíts meg bennünket a gonosztól, kérünk, adj nekünk ebben a bőjtbe benned való elmélyedést, adj benned való hitet, szeretetet, reménységet, és Urunk, kérünk téged, készíts fel bennünket nagypéntekre és húsvétra, hogy a Golgotai keresztre feltekintve meglássuk a mi életünknek megváltóját, az Úr Jézus Krisztusban, a mi üdvözítőnket, aki bűneinket megbocsátja, és megtisztít bennünket minden gonosztól. És Urunk, segíts, készíts fel húsvétra, húsvétnak örömére, feltámadásra, hogy mi is lélekben fel tudjunk támadni új hitre, új erőre. Urunk, kérünk téged, áld meg a mai istentiszteletünket, áld meg a hirdetett igét, hogy megszólítson bennünket a Szentlélek által. Kérünk, hogy légy az ige hirdetővel, hogy Szentlélektől átitatva hirdesse igédet. És légy mindannyiunkkal, akik hallgatjuk, hogy a te igédnek meghallói, megtartói és megcselekvői legyünk. Drága atyánk, az Úr Jézus Krisztusért, hallgasd meg a mi könyörgésünket. Amen. Kedves testvérek, most készüljünk együtt az ige hirdetésre. Ige hirdetése készülve 154. dicséretünket énekeljük 370. dicséretünk dallamára.
kedves testvéreim, hallgassátok meg bizonyságtételemnek az alap igéit, amelyet olvasok nektek az előbb felolvasott ige részünkből, Lukács evangéliuma 19. részének a 8-tól 10. terjedő versekből eképpen. Zákeus pedig odaállt az Úr elé, és ezt mondta: Uram, íme a vagyonom felét a szegényeknek adom, és ha valakitől valamit törvénytelenül vettem el, a négyszeresét adom vissza annak. Jézus így felelt neki: Ma lett üdvössége ennek a háznak, mivel hogy ő is Ábrahám fia, mert az ember fia azért jött, hogy megkeresse és megtartsa az elveszettet. Amen. Kedves testvérek, ebben az áldott drága böjti időszakban, az Úr Jézus Krisztus nyomában járunk, ahogyan megy a Golgotai kereszt felé. Így voltunk tanúi annak, hogy elérkezik Cézáre a Filippi vidékére, az ország legészakibb részébe. Ott is hirdette az Isten országának evangéliumát, majd megfordul, és az útja Jeruzsálembe a Páska ünnepre vezet, ahol a Golgotai kereszten érettünk meghal. És ahogy ment az Úr Jézus Krisztus faluról falura, városról városra, elérkezik Jerikó környékére. Drága testvérek, Jerikó már csak egy napi járóföldre volt Jeruzsálemtől. Az elmúlt vasárnapon tanúi voltunk adtak a drága gyógyítás történetnek, amelyet a jerikói út mentén az Úr Jézus Bartimeussal végzett el. Megy az Úr Jézus Jerikóba, és az út szélén ott van a koldus Bartimeus, aki elkezd neki kiáltozni: Jézus Dávidnak fia, könyörülj rajtam! És olyan szépen szólt hozzánk az üzenet, hogy Bartimeus hitte, Dávid fiának nevezte, azaz a megígért messiásnak tartja az Úr Jézust. Hittel kiáltott, és az Úr Jézus meghalva kiáltását meggyógyította őt. Visszaadta a látását, és Bartimeus nem megy haza, hanem követi Jézust az úton. És azt mondja a mára rendelt ige, amely az elmúlt vasárnapi történetünknek a folytatása, hogy az Úr Jézus Krisztus bemegy Jerikóba. Nagyon érdekes az első mondata mindjárt az igének, mert hogy arra kellett mennie, arra volt elmenendő. Ez egy elkészített útvonal volt, egy elkészített út, mert hogy ott Jerikóba találkoznia kellett az Úr Jézusnak valakivel. És őról szól nekünk a mára rendelt igénk, a mai történet. Tudjuk a nevét is, leírja az Isten igéje, Zákeusnak hívták. Azt mondja róla a Biblia, hogy fő vámszedő volt. Drága testvérek, kik voltak a vámszedők abban az időben? A vámszedők más néven adószedők, a hódító római birodalomnak az emberei, megbízottjai voltak. Ők maguk is izraeliták voltak, de elszegődtek a rómaiakhoz, és ennek az oka a pénz volt, a nyeresség volt, mert hogy kiderül nagyon sok vámszedőről, őróla is, Zákeusról is, hogy a pénz megkísértette, és több adót szedtek be, mint ami elő volt írva. Csaltak ezekkel a pénzekkel, ezekkel az adókkal, amennyi előírva volt, azt leadták, és a többit pedig zsebre tették. Bizony sokan belekerültek a csalásba, belekerültek a lopásba, és az emberek ezt tudták. Érezték és tudták róluk, hogy nem voltak becsületesek, hogy csaltak a pénzekkel, hogy kapzsik voltak, hogy eltették maguknak.
És ráadásul azt mondja az ige testvérek, hogy ez a Zákeus ráadásul fő vámszedő volt. Azaz a Jerikóban lévő vámszedőknek a vezetője, főnöke volt. És emiatt még inkább megvetett volt az emberek között. Nem csak, hogy ő is csalt, mint ahogy kiderül a történetből, hanem szemet hunyt a többi vámszedőnek a lopása és csalása fölött is. És ezt az emberek mélyen megvetették. És Zákeus látta is, tapasztalta is, érezte is. Maga is tudta, hogy bűnöket hordoz, hogy bűnös ember, és érezte az embereknek a megvetését, gúnyát. Érezte azt, hogy az emberek nem becsülik, nem tisztelik. Drága testvérek, ez a lelki helyzet rendkívüli módon megviselte Zákeust. Drága testvérek, ha mi ilyen helyzetbe kerülnénk, és gondoljunk bele, hogyha nem tisztelnének, becsülnének meg bennünket a magunk környezete, hogy az micsoda lelki terhet, milyen nyomorúságot, bánatot hozna a mi életünkben is. Hogyha nem becsülne meg a környezetünk, nem becsülne meg a rokonságunk, nem becsülne meg a közösségünk, nem becsülne meg a családunk, illetve mi magunk is érezzük a bűneinknek a terhét, a bűneinknek a súlyát. Így volt Zákeus, és azt mondja az ige, hogy ebben a lelki helyzetben, ebben a nagy nyomorúságban, amiben volt, viszont drága testvérek, jó helyen kereste a megoldást. Mert hogy hallott az Úr Jézusról. Drága testvérek, nagyon igaz, a rómaiakhoz írott levélnek a 10. részének a 17. verse, hogy bizony a hit az hallásból van. Hogy hallott ez a Zákeus az Úr Jézusról, és ez a lelkében egy csodálatos folyamatot indított el. A Jézusról szóló bizonyságtétel elindította őt az Úr felé, mert azt mondja az ige, hogy tudta, hogy Jézus megy Jerikóba, hogy ott fog áthaladni, és mindenképpen látni szerette volna őt. És ezért vállalta azt a furcsa helyzetet is, hogy ő, mint fő vámszedő, amely nagy rang volt abban az időben, abban a városban, felmászik, mivel apró termetű volt, felmászik egy vadfügefára. Gondoljatok bele, drága testvérek, hogy az emberek, amikor meglátták ezt a nem fiatal, egy idősödő, apró termetű embert fölmászni a fára, akiről tudták, hogy ő a fő vámszedő, hogy mennyire megdöbbentek, és talán meg is vetették még inkább, vagy gúnyolták ezért. És azt mondja az ige, nem törődött ezzel Zákeus, mert ő látni szerette volna Jézust. És ezért fölmászik a vadfüge fára, hogy lássa az Urat, aki azt mondja az ige, arra kellett, hogy elmenjen. Drága testvérek, itt látjuk, hogy ez a találkozás egy Úrtól, az Istentől elrendelt találkozás volt, hogy Zákeus és Jézus találkozzon. Drága testvérek, nézzétek meg, az Isten már készíti a Zákeusnak a szívét. Ott van a vágy benne, hogy találkozzon az Úrral. És az Úr Jézus Krisztus pedig direkt megy arra Jerikóba, hogy találkozni tudjon ezzel a Zákeussal, akinek az életét, drága testvérek, a Jézussal való találkozás teljes mértékben megváltoztatta. Azt mondja az ige testvérek, Jézus megy az úton, és megáll a fügefa mellett, ahol Zákeus ült. Megáll, és megszólította a nevén. És azt mondja neki, Zákeus, gyere le hamar, mert ma a te házadba kell megszállnom. Drága testvérek, egy picit álljunk meg itt, mert hogy olyan szép az ige üzenete, hogy az Úr Jézus nevén szólítja ezt a Zákeust, ezt a bűnös csaló megvetett embert,
Olyan szépen szól nekünk az Ézsaiás könyvének a 43. fejezetéből az ige, hogy ne félj, én megváltottalak, neveden szólítottalak téged, enyém vagy. Ez történik ott, a Zákeusnak az életébe, hogy az Úr Jézus az Isten fia, aki el tudja venni ennek a Zákeusnak a bűneit, aki meg tudja ennek a csalónak az életét változtatni. Ez megáll mellette, az Úr Jézus az Isten fia, és megszólítja, és azt mondja, hogy gyere Zákeus, mert ma veled kell lennem. Drága testvérek, ez az ige olyan szépen szól hozzánk 2022. évünknek a böjtjén, hogy az Úr Jézus most is jön, most is megáll mellettünk, ebben a böjtben is, bennünket is szólít, mindenkit a maga nevén. Igen, drága testvérek, mi is lássuk meg, hogy gyarló, bűnös emberek vagyunk, hogy mekkora szükségünk van a mi drága Úr Jézusunkra, hogy ő a mi életünket megváltsa, megváltoztasson minket, hogy a bűneinket megbocsássa, elvegye, megtisztítson bennünket. És az Úr Jézus most is, ebben a böjtben is szólít, téged is és engem is, mindannyiunkat a maga nevén, és azt mondja, gyere le, gyere ma, velem kell lenned. Drága testvérek, ma neked is mondja, nekem is, hogy gyere hozzám, legyünk ma együtt, hadd beszélgessek veled, hadd legyek veled, hadd változtassam meg az életedet, hadd tudjalak téged megigazultá tenni, megigazítani téged az életedbe, hogy áldott, hogy boldog, hogy az Úrban elrejtett életed legyen. Olyan szép ez az ige, testvérek, és ma mindannyiunknak a lelkét, életét simogatja és vigasztalja, hogy jön az Úr, ő jön oda hozzánk, és ő szólít meg bennünket, hogy én veled szeretnék lenni. Az Isten fia az, aki kérlel bennünket, hogy adjunk neki helyet az életünkbe, hogy töltsünk vele időt, hogy engedjük, hogy a mi életünket megváltoztassa, megigazítsa, hogy igazzá, jóvá, tisztává tegyen bennünket, hogy szentté tegyen bennünket. Ezért jön az Úr, és ezért jön a Zákeus életében is, hogy a Zákeus életét boldoggá tegye, a Zákeus életét megigazoltá tegye, hogy a Zákeusnak az élete egy áldott, igaz, világosságba eltöltött élet legyen. És azt mondja az ige, testvérek, hogy Zákeus azonnal leszáll a fáról, és örömmel, így mondja az ige, örömmel a házába fogadja az Úr Jézust. Drága testvérek, mi örülünk-e annak, hogy az Úr Jézus mellettünk van? Öröm van-e a szívünkbe, testvérek, ezekben a nehéz időkben, amiket élünk? Nekünk a legnagyobb örömünk és reménységünk, hogy az Úr nem hagyott el bennünket, hogy ő ott áll mellettünk, hogy velünk van közösségbe, hogy segítségünk, támaszunk az Úr. Drága testvérek, a mi szívünkbe is, ebben az időszakban, ebben a böjtben legyen nagy öröm, hogy velünk van a mi megváltó Úrunk, hogy nem hagyott el minket, és hogy hív bennünket magához közel, hogy velünk akar lenni közösségben. Zákeus örült, és azt mondja az ige, örömmel befogadta Jézust a házába. Drága testvérek, ugye tudjátok, abban az időben, a közösség, mikor valaki leül valakivel a házába, közösségbe van, az, drága testvérek, az nagy életközösséget is jelentett. Ennek nagy jelentősége van itt az igébe, hogy az Úr Jézus bemegy a Zákeusnak a házába, és ugye ezt veszik zokon ott az emberek is, akik azt mondják, miközben látják, hogy az Úr Jézus bemegy Zákeusnak a házába, hogy hát ez bűnös emberennél száll meg. Nézzétek meg, az emberek meg megvetik. Megvetik ugye Zákeust, és megvetik Jézust is azért, mert hogy bemegy Zákeusnak a házába. Mert ugye abban az időben, hogyha valaki bemegy valakihez, az bizony egy nagyon nagy jelentőséggel bírt, hogy annak az embernek az életével közösséget vállal. És drága testvérek, nagyon szép az üzenet,
hogy az Úr Jézus közösséget vállal a bűnös Zákeusnak az életével. Drága testvérek, az Úr Jézus, az Isten fia, nagyon szereti a bűnös embert. Az Úr a bűnt nem szenvedheti, de a bűnöst nagyon szereti. És azért jött el, és azért megy a Golgotai keresztre, hogy megmutassa az ő végtelen irgalmát, szeretetét felénk, hogy szeretetéből megváltson bennünket a bűneinkből. Drága testvérek, Jézus megmutatja Zákeusnak az ő szeretetét, hogy bemegy vele a házába, hogy ott együtt van vele, hogy ott beszélget vele. És drága testvérek, a beszélgetésnek a hatására, ugye mit olvasunk? Hogy Zákeus alázatosan hallgatja az Úr szavait. Drága testvérek, hadd mondjam nektek, a megtérésnek, a Jézushoz való odatérésnek ma is ez az útja, hogy az ember alázattal van az Úr felé. Alázattal hallgatja az ige hirdetést, alázattal hallgatja az igét, alázattal imádkozik, alázattal olvassa a Szentírást. Drága testvérek, minél nagyobb az emberbe az alázat, azaz látni tudja a maga bűneit, a maga nyomorúságait, életének visszásságait, és úgy megy oda az Úrhoz, annál nagyobb lesz az életében, drága testvérek, az Úr megváltó kegyelme. Annál valódibb, igazibb lesz a megtérés az életébe. Drága testvérek, mi is úgy, ahogy a Zákeus alázattal volt Jézus felé, befogadta házába, örömmel hallgatta, és ahogy az Úr Jézusnak a szavait a szívébe fogadta, úgy változott meg az élete. Drága testvérek, hogy mennyire megváltozik Zákeusnak az élete, azt az, amit mond Jézusnak, ebből tudjuk legvilágosabban, legtisztábban, hogy mit mond az Úr Jézusnak. Azt mondja az ige, Zákeus odaáll Jézus elé, és így szól hozzá, vagyonomnak a felét a szegényeknek odaadom, és amit bárkitől elvettem, kicsaltam, annak a négyszeresét adom vissza. Drága testvérek, a Zákeus az Úr Jézusnak a szavai hatására, az ő jelenlétére, és hogy ő alázatosan hallgatta az Urat, az élete szíve gyökeresen megváltozott. Zákeust kötötte a hatalma, a vagyona, a pénze, és drága testvérek, az Úr Jézus Krisztusnak, ahogy hallgatta a szavait, az élete teljesen megváltozott. Nem kötötte többé a vagyon, nem kötötte többé a pénz, ami eddig mozgatta az életét, azt teljes mértékben elhagyja, és azt mondja az, aki kicsal pénzt emberektől, aki lop, hogy adok. Látjátok ezt a 180 fokos fordulatot ennek az embernek az életébe, aki eddig harácsolt, aki eddig csalt a pénzzel és ellopta, az elkezd adakozni. A vagyonom felét odaadom a szegényeknek, és ugye a törvényben úgy van, hogy ha valakinek kiderült a csalása, akkor amit csalt, azt 20%-os kamattal kellett visszaadnia. Ez volt a törvényben. És nézzétek meg, jól tudta ezt Zákeus, de ő mit mond annak hatására, hogy az Úr Jézussal együtt van, és az Úr Jézust hallgatja, hogy a négyszeresét adom vissza annak, amit másoktól elloptam és elcsaltam. És miután ezt mondja Zákeus, az Úr Jézus így szól, ma lett üdvössége ennek a háznak, mivel ő is Ábrahám fia. Drága testvérek, mit jelent Jézusnak ez a mondata? Drága testvérek, az Úr Jézus ezzel azt mondja, hogy a Zákeus megtért. A Zákeus az ő népéhez tartozóvá lett. A Zákeus az Istennek a gyermeke lett. És hogy Zákeus üdvözül. Ezt is elmondja, hogy hit által, a megtérés által övé az üdvösség. Drága testvérek, bárcsak
ez a mi életünkben is megtörténne. Még most ezen a mai napon. És drága testvérek, itt a lehetőség. Nagyon nehéz időket érünk. Ma még vagyunk, holnap nem tudjuk, mi lesz velünk. Most van itt az idő, hogy mi magunk is alázattal meglássuk a magunk életét, a magunk bűneit, visszásságait, rossz szokásait, mindazt, ami nem kedves Istennek és embertársainknak. És drága testvérek, még ma hagyjuk el a rossz útat, amit járunk, és engedjük, hogy az Úr Jézus a mi életünket is megváltoztassa. Hadd szóljon hozzánk, és mi alázattal üljünk le lábaihoz, hallgassuk az igét, és engedjük, hogy az ő igéje dolgozzon a mi lelkünkbe, szívünkbe, és hogy a mi életünket is megváltoztassa, hogy mi is a mi bűneinket elhagyjuk, a mi rossz gondolkodásunkat megváltoztassuk, és engedjük, hogy az Úr megigazítsa az életünket. Jussunk hitre Krisztusban, hogy miénk is legyen az üdvösség, hogy miénk is legyen a mennyek országa. Mert drága testvérek, az Úr Jézus azért jött el, és azért szenvedett a Golgotai kereszten, hogy bennünket a bűneinkből kiszabadítson, hogy ne kelljen szomorúan, nyomorultan, szenvedve éljük az életünket, hanem fel tudjunk szabadulni a bűneink alól, hogy megigazultan élhessük az életünket, hogy legyen örömünk, békességünk legyen, boldogságunk legyen, szeretet legyen az életünkbe, szívünkbe, hogy mi mindannyian az Úr gyermekeiként éljük az életünket, és drága testvérek, azért, hogy nekünk is ott legyen a bizonyosság bennünk, hogy Uram, tudom, ha elmegyek ebből a földi világból, kinyitom majd lelki szemeimet a mennyek országába, hogy igaz legyen a mi életünkre is, hogy ma lett üdvössége ennek a háznak, és hogy ő is az Ábrahám fia, hogy az Úr a mi életünkről is ezt el tudja mondani, hogy hit által tiéd az üdvösség, hogy te is az én megváltott gyermekem vagy, és hogy befogadlak téged is a mennyek országába. Drága testvérek, ez legyen a cél a mi életünkbe, és ebben a bőjtbe pedig menjünk oda az Úrhoz, és kérjük, drága testvérek, tőle a kegyelmet, a bűnbocsánatot, hogy változtassa meg a mi életünket is, és hogy éljünk vele és általa ebben a világba, és hogy menjünk vele a mennyek országába. Az Úr Jézus Krisztus a végén így foglalta össze mindazt, ami a Zákeus életébe történt. És ezt, amit mond a végén itt az Úr Jézust, nem csak Zákeusra, hanem mindannyiunk életére mondja, amikor azt mondja, hogy az ember fia azért jött, hogy megkeresse és megtartsa az elveszettet. Drága testvérek, ez az ige mindannyiunk életének drága vezérigéje, drága öröme és boldogsága, hogy az Úr Jézus azért jött, hogy bennünket is, akik a bűn miatt elveszettek vagyunk, hogy mindannyiunkat megkeressen. És olyan kegyelem ebből a mai igéből látjuk, hogy meg is keres minket az Úr, hogy szüntelenül keres bennünket, és soha nem adja fel az Úr azt, hogy bennünket önmagához közel vigyen, hogy megtérésre segítsen, és hogy ne legyünk többé elveszettek, hanem olyan emberek legyünk, akiknek helye van a mennyek országába, akik már itt a földön az Úrral élnek, megigazult életet, és hogy helyünk van ő mellette, a mennyei hazában. Az Úr Jézus azért jött, hogy megkeresse mindannyiunkat. Keres minket ezen a vasárnapon is. Engedjük, hogy megtaláljon minket. Üljünk le lélekbe az ő lábaihoz, hallgassuk őt, és az ő szava igéje, ami lelkünket, szívünket mossa át. Mosson és tisztítson meg bennünket a bűneinkből. Tisztítsunk meg bennünket minden gonosztól. Olyan szépen mondja az 1 János 1.9-be, hogy az Úr hű és igaz, aki megbocsátja bűneinket, és megtisztít minket minden gonosztól. Drága testvérek, legyünk benne egészen bizonyosak,
hogy az Úr megbocsát nekünk, hiszen mi mai keresztények tudjuk, hogy a Golgotai kereszt áldozat mi érettünk volt, hogy legyen számunkra bűnbocsánat, kegyelem, örök élet. Biztosak lehetünk benne, hogy az Úr megbocsátja bűneinket, kegyelmet ad, megigazít bennünket, és nekünk adja a mennyek országát. Legyen a szívünkbe ez a drága ige. Uram, köszönöm neked, hogy azért jöttél, hogy megkeressél, és engem, mint elveszettet, megtalálj, és hogy ne legyek többé elveszett, hanem legyek a te gyermeked, és veled menjek a mennyei hazába. Olyan szépen mondja egy énekünk, drága testvérek, ez az ének nem csak adventben aktuális, hanem nézzétek meg a mai igére is, milyen szépen ráfelel, így szól. Várj ember szíve készen, mert jő a hős az Úr, ki üdvösséged lészen, szent győztes harcosul. Fényt és éltet hozva jő, megtört az ősi átok, kit vágyakozva vártok, betér hozzátok ő. Az Úr elé határod a szív alázatát, őt nem hiába várod, mert betér hozzád és megáld. A testi gők halál, de bűnödet, ha bánod, szent lelke bőven árad, s a szív üdvöt talál. Ó Jézusom, szegényed, kér, vár, epedve hív. Te készítsd el, hogy te néked legyen otthonod-e szív. Jer hű szívembe hát, ha bár szegény e szállás, de mindörökre hálás, úgy áldja az ő Krisztusát. Így legyen, drága testvérek, mindannyiunk életébe. Amen. Kedves testvérek, válaszoljunk együtt az Isten üzenetére, és énekeljük el 312. dicséretünknek első és a harmadik versét. Együtt imádkozzunk. Áldunk és magasztalunk, drága Jézusunk, hogy te azért jöttél, hogy megkeressél bennünket, és bennünket elveszetteket megtarts. Urunk, hadd adjunk neked hálát a te végtelen szeretetedért, kegyelmedért, amelyet a Golgotai kereszten megmutattál mindannyiunk számára, hogy meghaltál a mi bűneinkért, hogy megtisztítsz bennünket minden rossztól, minden gonosztól, hogy igaz az egy jánosi ige, hogy hű és igaz az Úr, aki megbocsátja bűneinket, és megtisztít bennünket minden gonosztól. Urunk, alázattal jövünk hozzád, kérünk és könyörgünk, bocsáss meg nekünk, bocsáss meg a rengeteg bűnünket,
amit gondolattal, szóban, cselekedetben, mulasztásban elkövettünk ellened, és szeretett embertársaink ellen megvalljuk, hogy igen, a halált, a kárhozatot érdemeljük. De köszönjük neked, hogy annyira szerettél bennünket, hogy te meg akarsz bennünket menteni. Meg akarsz menteni a kísértőtől, a kísértéstől, a haláltól, a kárhozattól, hogy te örök életet, üdvösséget adsz nekünk. Urunk, hadd éljünk ezzel a kegyelemmel, hadd legyünk veled minden nap közösségben. Urunk, ebben a böjtben hadd tudjunk minden nap veled lenni, hozzád imádkozni, a te szavadat hallgatni, leülve a te lábaidhoz, és megtisztulni, mosódni bűneinkből, megváltozni úgy, ahogy Zákeus megváltozott, az, aki harácsoló volt, adakozóvá lett. Ezt mind csak te tudod elvégezni az emberi életbe. És Urunk, így könyörülj rajtunk, és kérünk téged, hozz ki bennünket bűnös életünkből, igazíts meg bennünket, drága Urunk, bocsásd meg bűneinket, és vezess bennünket az örök élet útján a mennyek országába. Urunk, ezen a mai vasárnapon is imádkozunk a betegeinkért, gyülekezetünk időseiért, betegeiért könyörgünk, a kórházba szenvedő testvéreinkért. Urunk, könyörgünk a még mindig lélegeztetőgépen lévőkért. Kérünk, drága Urunk, könyörülj rajtuk, segítsd őket, gyógyítsd meg őket, és segítsd őket, hogy hozzá tudjanak fordulni, könyörögni gyógyulásért, segítségért. Urunk, imádkozunk azért, hogy a háború minél hamarabb befejeződjön. Urunk, kérünk téged, könyörülj, állj oda a vezetők mellé, beszélj az életükkel, lelkükkel, hogy ezeket a szörnyű bűnöket, hogy az öldöklést, hogy fejezzék be, hogy tegyenek meg mindent, hogy béke legyen. Drága Urunk, kérünk téged, te cselekedj, és segíts, hogy mi minden nap tudjunk könyörögni és imádkozni a békéért. Urunk, imádkozunk szeretett Anyaszent Egyházunkért, testvérfelekezeteinkért. Kérünk téged, naponta szaporíts népedet az üdvözülőkkel. Urunk, imádkozunk magyarságunkért, határainkon innen is túlélő véreinkért, és Urunk, most különösen kárpátaljai, drága magyarjainkért könyörgünk, hogy oltalmazd, védelmezd életüket, segíts, hogy ők is benned bízzanak, beléd kapaszkodjanak ezekben a nehéz időkben, és kérünk téged, vigyázz rájuk, vigyázz a testükre, a lelkükre, az életükre. És Urunk, add, hogy minden magyar bárhol is él ebben a világban, hadd legyen a te bizonyságtevőd a hitnek, szeretetnek és reménynek emberei. Drága Atyánk, az Úr Jézusért kérünk, hallgasd meg a mi imádságunkat. Amen. Most pár pillanat csendbe mondjuk el a magunk imádságát az Úrnak. A mi szerető Urunk, hallgassa meg a neki hittel szívvel elmondott imádságainkat. Most fennhangon mondjuk el együtt a Jézustól tanult imádságot. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Kedves testvérek, foglaljuk el a mi helyünket, és hallgassuk meg a hirdetéseket. Kedves testvérek, hirdetem nektek nagy szeretettel az elkövetkezendő hétnek az alkalmait. Hirdetem a jövő héten szerdán is gyülekezetünk Biblia óráját,
mely a szomszéd utcában, a Vörösmarty utca 92-ben lévő gyülekezeti termünkben tartunk. Várunk, hívunk benneteket szeretettel jövő szerdán és 5 órakor, ahol János evangéliumát tanulmányozzuk kis részenként haladva. Hirdetem a jövő szombati alkalmat az ifjúságnak, ifjúsági órát tartunk 14:30-tól, majd utána 14:30-tól a konfirmandusoknak lesz konfirmáció óra, ugye készülnek a fiatalok a konfirmációra. Hirdetem nektek, drága testvérek, a jövő vasárnapi istentiszteletünket, amely már Böjt utolsó vasárnapja lesz. Hívlak vel szeretettel benneteket, tehát jövő vasárnap 9:30-kor ide a templom csendjébe, és a gyermekeknek is lesz gyermekistentisztelet. Kedves testvérek, hirdetem végezetül az adakozást a menekültek megsegítésére. Immár a 4. szállítmányt vittük el az Alsóőrsi Református Szeretett Szolgálati Központba. Drága testvérek, a mi gyülekezetünk és itt a városból rendkívül sokan adakoztak. Hálás szívvel köszönjük a jószívű adományaitokat. A továbbiakban, aki még szeretne adakozni, szeretettel kéri az önkormányzat, hogy oda vigyük az adományokat, mind élelmiszeradományt, mind tisztasági szeradományt szívesen fogadnak. A polgármesteri hivatalban minden nap 8-tól 4-ig a portára lehet leadni az adományokat. Végezetül hirdetem itt a gyülekezetben a persei adakozást, illetve aki szeretne, minden vasárnap pénztárosunknál fenntartói járulékot, Isten dicsőségére szánt adományt adhatunk. A jószívű, jókedvű adakozót szereti és megáldja az Isten, mondja a páli ige. Drága testvérek, Isten tiszteletünknek a végén, az áldás vétele előtt énekeljük el 312. dicséretünknek a 4. versét, majd fennállva fogadjuk Isten áldását. Fennállva fogadjuk az Istennek áldását. Az Úr Jézus ma nekünk is mondja, az emberfia azért jött, hogy megkeresse és megtartsa az elveszettet. Az Úr Jézus Krisztusnak kegyelme, Istennek, a mi atyánknak a szeretete és a Szentlélek közössége legyen és maradjon mindnyájunkkal. Amen. Az Úr legyen és maradjon a mi kis gyülekezetünknek őriző pásztora. Isten velünk, a jövő heti viszontlátásra. Áldás, békesség!